Tétova Szóbotorka Sándornak. Soha se nyertél, de amiért magad megküzdöttél, meg is tartottad. Nem kellett megbánnod semmit, és ha úgy adódott, igyekeztél szomorúságot fölött mindig egy darabka kék eget tartani. Megmaradtál embernek, szigetnek, csodálkozónak, reménykedőnek, győzelemre törőnek, gondolkodónak. Megmaradt szíved szeretete, és minden felett megmaradtál folytonkeresőnek, terepfelverőnek, lázadónak, életmentőnek, értelmezőnek, lassan bölcsülőnek, igazságkeresőnek, nevetőnek. Engem mindig az izgat, és az feszít, mint kérdés, hogy miért azt a verset, miért azt a szerzőt, miért a megtalált, vagy éppen elmondott verset adja elő a színpadra lépő. Latinovicsal vallhattad, a vers az ember legtöményebb megnyilvánulása, leganyagtalanabb röpülése, legforróbb vallomása a létről, a legszentebb játék, a kifejezhetetlen körbetáncolása, megidézése, ritka szertartás, míves fohász. Valami, ami születésének pillanatában a halhatatlanságra tart igényt. Gutta cavat lapidem. Az esőcsepp kiválja. Igen, a vers általad lett halhatatlan. Fehérváron, Csomortámban, a gyímes völgyében, Moldva kicsiny szegleteiben, Csűrben, Pajtában, színpadon, patakpartján. Mert megtanítottad, hogy a vers repülés, vagy éppen zuhanás, magasság és mélység érintése. Mert hitted, hogy a vers a vágyak, álmok, benyomások, érzések, érzelmek és gondolatok kifutó pályája. Mert tudtad, hogy a vers a szó és a szavakon túli, a szavak mögötti végtelen és kiszolgáltatott világ örömforrása mindörökké. Csak a kulcsot tesszük el. A kapu marad. Ez a székely kapu. És ott kint, Csomortán határában a Csomortán kapu. Azon túl Szereda kapuja, a Hargita kapuja, Gyimes kapuja, az Ojtozi szoros. Burgerland felé is nyitunk, és minden felé nyitva a kapu. Mi kérem szépen, nagy tisztelettel várunk minden fiatalt ide a táborba, aki úgy gondolja, hogy a magyar nyelv, a vers, a kultúra fontos. Senki sem különálló sziget. Minden ember a kontinens része, a szárazföld egy darabja. Ha egy göröngyöt mos el a tenger, Európa lesz kevesebb. Épp úgy, mintha egy hegyfokot mosna el, vagy barátaid házát, vagy a te birtokod. Minden halállal én leszek kevesebb, mert egy vagyok az emberiséggel. Ezért hát sose kérdezd, kiért szól a harang. Érted szól.